Jövőre is használom majd a nonocsiszót, illetve a nézek majdomosan. Na, azon kívül kitalálom, hol lenne majd helye a kővartának, mielőtt töreknek vernék a dörzsön összefeszóra. Millió plusz és UFOS Indiához, aztán a tréningen bármit gondoljatok kocintani. Uff. Célikos Indiános küldöz ezt a Komentos Város. Nem? Vissza. Bejögöz. Azt mondta, nem, Jakab, nem. Sirius, na. Ma Prérin dzsungelen át túra. Most értünk a táborhelyhez. Táborhelyhez Nyílt óceán, nem. Nyílt óceán partján vagyunk. Fantasztikus, érintetlen verőfények nap. Csak szép.